Az amerikai kultúra a kukorica köré összpontosul. Ünnepeket tartanak a kukoricának. Több százezer benszülöttet öltek meg kukoricatermesztés céljából. Kukoricát termesztő emberekről hallgatnak zenét. Olyan embert választanak elnöküknek, aki fél a kukoricapoptól. Öltöznek és cselekszenek akörül, hogy elhíztak a kukoricaevéstől. Modern kultúrájuk teljességét a kukoricából merítik. Pimasz giffeket posztolnak kukoricafoltos ujjaikkal. Kukoricaevés közben sportlabdát néznek. Az év legnagyobb eseménye a kukoricáról elnevezett csapatok tiszteletére rendezett parti. Kukoricaszármazékokat használnak, mint a kukoricakeményítő és a kukoricaolaj. Amikor azt mondod, hogy kukorica, nem a kövesre gondolnak, kukoricára gondolnak. Termőföldjéket teljesen ellepte a kukorica. Imádják a kukoricán elhízott KKK rendőrségüket és a kukoricán elhízott katonákból álló globális rendőrségüket. Férjei kukoricajukat játszanak, míg a nők kukoricatermékeket esznek. Kukorica alapú ételeket esznek, mint például a Cheetos és a Nuts, a nuts és a battogatott kukorica, miközben megtámadják azokat a tápanyagokat, amelyek valójában felépítették a szervezetüket, mielőtt csak kukoricát zabáltak volna. Filmjeik tele vannak kukoricautalásokkal, zenei listáik pedig a kukoricahúzatot vezetik. Kukoricát küldenek más országokba, és ünneplik, amikor a kukoricán híznak, mert az igazi dagadékok, igazi vörösvérű amerikai kukoricaevők olyan mértékben esznek kukoricát, hogy a HFCS nem a hidrofluorés-szulfátra, hanem a kémiai édesítőszerekre kezdheti őket. Elmondják, mennyire utálják a kukoricát, és hogy az elhízott burger amerikai mém egy ócska vicc, és csak úgy tesznek, mint hogyha szeretik a kukoricát. De a bizonyítékok magukért beszélnek abban, hogy Amerika mindig is a kukoricát szerető kukoricaevők nemzete volt, és lesz is.